Sziasztok! Már 4 éve dolgozom álpilótaként, úgyhogy eljött az ideje, hogy erről is meséljek egy kicsit nektek. Sajnos a munkavégzése helyén nem engedélyezett a fényképezés, ezért csak olyan felvételekkel tudom illusztrálni ezt a videót, amiket a munkaadó nyilvánosság számára már elérhetővé tett valamilyen más csatornán keresztül. Az álpilóták a légirányítók képzéséhez, ellenőrzéséhez kellenek. A radarszimulátorok elkülönített munkatermében ülünk, de közel az irányítókhoz, akik a szomszédos teremben a szimulátornak a irányítói munkatermében ülünk. A szimulációs gyakorlatok alatt kezeljük a hozzánk tartozó repülőgépeket, de ezt ne úgy képzeljétek el, mint egy PC-s játékot, mert nem lehet kinézni a repülőgépek ablakán, nincs élethű műszerfaluk, csak egy standard vezérlőpanelt lehet előhívni minden géphez, ahol a repülési paramétereket lehet beállítani. Szintén egy komoly különbség a PC-s játékokhoz képest, hogy mi nem az egész útját követjük végig a gépnek, hanem az irányítókhoz hasonlóan csak egy adott légtér gépeiért felelünk, a légtérhatárokon átvesszük, majd a másik határán átadjuk őket más álpilótáknak. Angol nyelvű IFR és VFR fóniával rádiózunk, a repülőgépeink hívójelét használva. Ezt úgy képzeljétek el, hogy ez tényleg egy fél duplex, tehát adógombot kell használni, rádiókapcsolathoz hasonlít, lehetséges benne az összeadás is, de a hangminőség azért nem olyan rossz, mint a valódi rádiózás esetében. És élethű módon kell reagálnunk a szimulált kényszerhelyzetekre, vagy nehéz időjárási helyzetekre. Ezzel a munkával nem lehet vagyonokat keresni, általában mellékállásként szokták csinálni a kollégák. Többnyire megbízási szerződéssel foglalkoztatnak minket, a beosztásunkat 1 hónap előre napi bontásban kapjuk meg. A beosztott napok száma mindig attól függ, hogy mekkora álpilóta igénye van a tervezett képzéseknek, hány napra tudok jelentkezni, hány napra oszt be a koordinátor, hány napot kell esetleg nekem lemondanom más okok miatt. A napi kereset az 16 és 21 ezer forint közé esik, leginkább attól függ, hogy a beosztott napokon 6 vagy 7, esetleg 8 45 perces gyakorlat lesz futtatva, illetve függ egy picit attól is, hogy hány napot dolgozik az ember, mert az adózási vonzata akkor más. Elég sok mindent kell hozzá tudni. Legelső dolog, hogy készségszinten kell tudni az angol IFR és VFR fóniát, tehát a betűket, számokat zsigerből azonnal gondolkodás nélkül, keresgélés nélkül kell tudni, és ismerni kell a Live ATC-n hallható legjellemzőbb fónia mintákat. Nagyon jól kell ismerni az aviatikai szakkifejezéseket, tehát mi az az RVSM, mit csinál a Control, Approach vagy Tower, hogy nevezzük a repülőgép legfőbb részeit, mik a vészhelyzeti eljárásoknak a kulcsszavai. Kell ismerni az IFR eljárások megnevezését, tehát hogy mi egy holding, mi egy star, mi az ILS, ERNA, VOR, approach, illetve jól meg kell tanulni a járatok 3 betűs azonosítójához tartozó hívójeleket is. Magas szinten kell művelni a figyelem megosztás művészetét, egyszerre kell a forgalmi helyzetet figyelni, az engedélyeket és utasításokat, amit az irányítótól jönnek, megérteni és visszaolvasni, és közben a repülőgépek paramétereit megfelelően beállítani, tehát hogy milyen irányra menjen, magasságra, milyen eljárást kövessen. Ehhez elég nagyméretű és pontos rövidtávú memóriával kell rendelkezni, hogy az egymás után gyorsan következő feladatokat is és információkat is tudja kezelni az ember, és tűrni kell az átmeneti túlterhelést is, és behozni az esetleges lemaradásokat. Én mindig szerettem volna a légirányítás közelében dolgozni, és láttam, hogy keresnek álpilótát. Ekkoriban csináltam én az angol ICAO Level 5-ös fóniavizsgámra való felkészülést, én akkor rongyosra hallgattam a Flight Path CD-ket, amik nagygépes fóniát gyakoroltattak, és mivel ott rájöttem, hogy az én rövidtávú memóriám az elég gyatra, ezért én kifejezetten gyakoroltam arra, hogy ezt javítsam.
Amikor megvolt a level 5-ös Fónia vizsgám, akkor láttam, hogy megint keresnek még mindig álpilótákat. Én jelentkeztem, megírtam az önéletrajzomat és a motivációs levelemet elküldtem, ezzel beindult egy 2 hónapos felvételi folyamat. Először egy 4 lépcsős szakmai felvételi eljárás indult el, ebben a beugró 10 nagygépes aviatikai kérdés volt, ahol 70-80%-os minimum szinten kellett teljesíteni. Ezután volt egy angol szabadszöveges társalgás egy nyelvtanárral, volt egy érdekes angol fónia szemtől szembe egy igazi légirányítóval, egy Budapestről induló gépnek az eljárását kellett eljátszani, szimulálni, és mindeközben ő szemtől szemben nézett engem, és azért úgy le tudta venni, hogy mennyire értem meg azt, amit ő mond. Ezek után beültettek minket a szimulátor munkaterem egyik pilóta pozíciójába, nagyjából elmutogatták, hogy mit hol találok, azután elkezdődött egy egyszerű feladat, magas légtéri feladat volt, emlékeim szerint nem sok, 3-5 gép lehetett a légtérben. Ezek után volt egy kiértékelés, és akik vették ezt az akadályt, ők velük megcsináltatták az érzelmi intelligencia tesztet, megcsinálták az alkotmányvédelmi hatóság háttérellenőrzését, és végül volt egy felviteli beszélgetés az álpilóták koordinátorával és egy személyzetis munkatársal. Megkötöttük a szerződést, a megbízási szerződést, és megkezdődtek a gyakorlati képzések. 3 fő szimulátor van, az egyik egy nemzetközi szintű, általános kutatásfejlesztésre használt szimulátor, ez a Simulation Hub, vagy korábbi nevén CRTS. Erre kaptunk képzést először, azután képzést kaptunk a Matiasra, ez egy magyar specifikus szimulátor, főleg csak a magyar irányítók képzésére használják tudtommal, és lehetett volna még jelentkezni toronyszimulátorra is, de ezt én már időhiányban nem vállaltam be. Álpilótának azért jó lenni, mert angol fóniát lehet gyakorolni olcsón. Nem kell repülőgépet bérelni és elrepülni egy távoli országba, hanem mindezt idehaza is meg lehet tenni, beülve a szimulátorba. Az álpilóták közössége szintén egy nagyon értékes kapcsolati háló, nagyon sok hasznos információt lehet megtudni tőlük, mert vannak közöttünk igazi nagygépes pilóták, vannak repülőtéri dolgozók és különféle légirányításban dolgozó kollégák is. Az is egy jó érzés, hogy hozzájárulunk a légirányítók oktatásához, készségfenntartásához, tehát hogyha valami nagy gebasz van a magyar légtérben, amiről tudjuk, hogy egy irányítónak felfájást okoz, vagy egy kihívást jelent, akkor mi is együtt izgulunk, hogy reméljük, hogy jól oldotta meg, és reméljük, hogy az a feladat, amit ebben a témában gyakoroltunk velük, az jól sikerült begyakorolni. Elsők között értesülünk a légtérszerkezet változásokról, tehát például az új TMA-nak az átalakításáról, mert ezeket mind le kell tesztelni, mielőtt még élesbe mennének. Szintén egy nagyon jó dolog, hogy a munka lehetőséget ad arra, hogy megismerjük a rádió másik oldalán ülő irányítókat személyesen is, tehát képzeljétek el azt, hogy mondjuk egyik nap repüléstájékoztatókkal dolgozunk együtt gyakorlatokon, majd másnap az igazi repülőgépbe ülve ugyanazzal a személlyel tudunk kapcsolatot felvenni a rádión is. Hát körülbelül ennyi volt, amit én így össze akartam nektek foglalni. Ha van kérdésetek, akkor nyugodtan kérdezzetek a kommentekbe, ha nincsen, akkor további szép napot kívánok, és remélem, hogy ennyivel is többet tudtatok meg az álpilótáknak az életéről. Sziasztok!